Árpád-ház férfiágának kihalásával, de már az ezt megelőző évtizedekben megnőtt Magyarországon a helyi tartományurak hatalma, akik dacoltak az erélytelen királyokkal. Erdélyben ilyen körülmények között a dunántúli nagybirtokos, Kán László töltötte be a vajdai tisztet, emellett ő volt a székelyek és a szászok ispánja s belső Szolnok vármegye főispánja. Hatalmát még fokozta azzal, hogy erőszakkal is számos birtokot megkaparintott, s a királyi hatalom gyengeségét vagy éppen hiányát kihasználva őt gazdagították az erdélyi arany és sóbányák bevételei. Károly Róbert új magyar király hosszú ideig nem tudta elismertetni hatalmát Kán Lászlóval, aki inkább az ellenkirályt, Ottót ismerte el törvényes uralkodónak. Ottó éppen azzal akarta a saját bizonytalan helyzetét megszilárdítani a magyar trónon, hogy megpróbálta megnyerni a nagyhatalmú vajda támogatását, s megkérte a vajda lányát a maga számára feleségül. Kán László nem ment bele ebbe az egyezségbe, Ottót túl jelentéktelennek tartotta a királyi tisztségre. Sőt, a vajda addig merészkedett, hogy elfogadta Ottót, s csak azután engedte szabadon, miután az átadta neki a magyar szent koronát s a nála levő kincseit. Ezzel Ottó gyakorlatilag kiszorult, a trónért folytatott harcból rövidesen elhagyta Magyarországot, bár a királyi címről nem mondott le. Károly Róbertnek jól jött, hogy megszabadult legfőbb riválisától a magyar koronáért folytatott küzdelemben, de neki is jelentős nehézségei voltak Kán Lászlóval, aki csak a pápai küldött fenyegetései nyomán adta át a szent koronát, amivel Károly Róbertet immár harmadszorra is magyar királlyá koronázták. Ugyanis csak azt a koronázást tekintették hivatalosnak, érvényesnek, amely a szent koronával történt. Kán László erdélyi hatalmát valamelyest sikerült Károly Róbertnek korlátoznia. De tulajdonképpen csak annak halála után állt helyre a királyi fennhatóság egészen Erdélyben, miután a volt vajda fiait legyőzte. Károly Róbert uralma kezdetén, mivel nem birtokolta még az állam központi részét, az addigi királyi székvárakat, Visegrádot vagy Budát, ezért Temesváron állította fel udvarát, s itt ezért számos fontos esemény, több országgyűlés is volt, illetve a király építkezett, hogy a vár elég erős és méltó legyen a királyi székhelynek. Miután biztosította a maga számára az Erdély fölötti ellenőrzést, Károly Róbert igyekezett támogatni a városokat, amelyekben szövetségesekre talált a kiskirályok elleni harcokban. Több város, mint például Kolozsvár, majd még Bányaváros is szabad királyi város címet kapott, s ezzel nem tartoztak a vajdai hatalom alá, hanem egyenesen a királytól függtek. Amikor a bányászati és pénzreformot bevezeti, ennek haszonélvezői az erdélyi bányavárosok is, amelyek egy része városi kiváltságokat kapott, illetve több királyi pénzverdét is létrehoztak Erdélyben. A 14. század folyamán alakultak meg az első széhek, főleg a német lakossággal rendelkező városokban. Egy-egy fejlettebb városban akár 20 körüli céh is létezett, s a céhek kiváltságait királyok is megerősítették. Az Erdélyről való gondoskodás abban is megnyilvánult, hogy viszonylag sok adomány és kiváltságlevelet adtak ki az Anjou királyok, amelynek haszonélvezői erdélyi közösségek, városok, céhek, testületek voltak. Az erdélyi szászok legfőbb vezetője, a szász ispán mellett megjelenik a király által kinevezett királybíró, aki az ő érdekeit képviseli. Majd egy évszázad múlva a szász ispán és szebeni királybíró tisztségét egyazon személy töltheti majd be. Székelyföldön is megjelenik és megnő a kinevezett királybírák szerepe a korábbi választott székkapitányok mellett. 1330-ban Károly Róbert Havasalföldre vezetett hadjáratot, mert az ottani vajda, Baszarab megtagadta az engedelmességet a magyar királynak, sőt a fontos szörényi bánságot is elfoglalta. A király a hadjárat során előbb Szörénységet foglalta vissza, majd Havasalföld nagy részén végigkereste a lázadó vajdát, hogy leszámoljon vele. Baszarab seregével a hegyek védelmébe húzódott vissza, ahol egy szűk hegyszorosban a magyar sereget a havasalföldiek csapdába csalták és legyőzték. Ezzel Havasalföld egy időre elnyerte függetlenségét, de Baszarab utóda jónak látja a megbékélést a magyar királlyal. Károly uralkodásának utolsó évtizedében készült az a pápai dézsmára vonatkozó összeírás, amely az akkori erdélyi katolikus lakosságú településeket írta össze, s ebben számos település és hozzá tartozó leányegyház, fiúkegyház neve először szerepel írott forrásban.
A fizetett pápai tized nagyságából következtetni lehet a falvak nagyságára is. Nagy Lajos királyunk folytatta apra városbarát politikáját, mivel a városok által befizetett adók jelentős összeget képeztek Magyarországon és Erdélyben is a királyi bevételek között. Az erdélyi szász városok közül különösen Brassó és Nagyszeben erősödött meg gazdaságilag a Lajos király által adott kereskedelmi kiváltságok következtében. Nagyszeben előbb kereskedési jogot kap az egész ország területére, majd ezt a jogot kiterjesztik Lengyelország és Dalmácia területére is. Brassó előbb kizárólagos kereskedési jogot nyer Havasalföld területére, majd árumegállítási jogot kap a városon áthaladó nyugati termékekre. Ez azt jelenti, hogy a külföldi kereskedők kötelesek áruikat a várospiacán áruba bocsátani, s csak akkor szállíthatják tovább portékájukat, ha a helyi kereskedőket nem érdekli az áru. Keresett, értékes áruk esetén a brassóiak szállították tovább a felvásárolt árut eladásra, s nyilván az övék lett a haszon is. Lajos király újította meg az első erdélyi céhek szabályzatát is, amely rögzítette a céhek tagjainak jogait és kötelezettségeit, s megvédték őket a céhen kívüli versenytársaktól. Erdélyben, mely a Magyar Királyság része egyaránt alkalmazták mindazokat a királyi törvényeket, amelyek a bányászat, nemesfém kereskedelem, pénzreform, az igazságszolgáltatás és az jobbágyi adózás vagy a birtoklási jog, ősiség terén hoztak Károly Róbert és Nagy Lajos idejében. Nagy Lajos Kárpátokon kívüli politikájával több eredményt elért, mint elődje. Arra törekedett, hogy a még meglévő tatár veszedelem és az ő idejében fellépő déli török fenyegetéssel szemben biztosítsa állama határait, s a Kárpátokon kívüli már meglévő Havasalföld vagy alakuló román vajdaságok Moldva szövetségesei legyenek. Vlajku havasalföldi vajda elismerte a magyar királyt feljebb-valójának, s ezért cserében megkapta Erdély déli részén Omlás és Fogarasvárakat a hozzájuk tartozó birtokokkal együtt. A keletre fekvő Moldva területére Lajos király több hadjáratot szervezett, amelyekben részt vettek székelyek és máramarosi románok, hogy a tatárok és a magyar állam között egy ütközőállamot alakítsanak ki. Ez a magyar határőr kapitányságnak is tekinthető Moldva, az éppen születő román vajdaság utóbb önállósul Bogdán vajda vezetésével. Nem új keletű a magyar királyoknak az a próbálkozása, hogy a Kárpátokon kívüli területekre telepeseket küldjenek, mint ahogy az sem, hogy a térségben terjesszék a katolicizmust a kunok, bolgárok, görögkeleti románok körében. A 13. században volt Moldva déli részén a Milkói püspökség, később Szeret városában, majd később Bákó városában állott fenn hosszabb ideig katolikus püspökség. A Moldva területén megtelepített magyarság legrégibb rétegét képezik a csángók. Moldva számos középkori városa magyar vagy szász alapítású, Jászvásár, Karácsonykő, Németvására, Moldvabánya, stb. A Kárpátoktól délre is voltak magyar telepek, de ezek sokkal hamarabb beolvadtak, mint a moldvaiak, erre már csak magyar eredetű helynevek utalnak Havasalföldön és Szörénységben. Az Anjou család magyarországi tagjai Károly Róbert és Nagy Lajos helyreállították a központi hatalom tekintélyét törvényeikkel és rendeleteikkel. Hozzájárultak nem csak a hűbéri viszonyok kikristályosodásához, hanem a gazdasági és művelődési felvirágzásához és a városiasodáshoz egyaránt, mindez Erdélyre, a királyság keleti tartományára is érvényes volt. A csángók, a magyarság legkeletibb csoportja, akik őseit Moldva területére, főleg a Szeret völgyébe határvédelmi célokkal telepítették a magyar királyok, s akik végig a középkorban és újkorban megmaradtak Moldva, később Románia területén, s megtartották római katolikus vallásukat. Jelenlegi leszármazottaiknak jelentős része mára már román nyelvű, de egy részük még ma is egy régies magyar nyelvet beszél. A korábbi moldvai telepesekhez újabbak érkeztek Székelyföldről a 16. s főleg a 18. században. A szebeni, segesvári, szászszebesi és szászvárosi céhek szabályzata. Nagyszeben 1376. november 9. Mi, az erdélyi hétszék öregbírái, polgárai és lakosai, valamennyien tudomására hozzuk mind a mostani élőknek, mind az összes jövendőbelieknek, akiket illet, hogy kézműveseink újonnan visszaállított és engedélyezett valamennyi céhe, a mi természetes és legfelsőbb úrunk, Lajos
Magyarország, Lengyelország, Dalmácia, stb. Fejedelem urának legkegyelmesebb engedelmével az alant írt határozatokat és végzéseket rendeltük Szebenben, Segesvárt, Szászvároson levő és leendő egyes kézműves céhek számára. A mészárosok a célbeállási díjat 10 szebeni forint, 2 font viasz, 2 veder bor és egy lakoma fejében tartoznak megadni, a tímárok céhének tagságáért 8 forint, 4 font viasz, 4 veder bor és lakoma, a vargák céhébe való felvétel 6 forintért, 2 font viaszért, 2 veder borért s lakomáért történjék továbbá. A kötélverők 1 forint, 4 font viasz, 2 veder bor és egy lakoma árán váltsák meg a céhtagságot.